Negyedik szín. Egyiptomban. Elől nyílt csarnok, Ádám, mint fáraó, fiatalon, trónon ülve. Lucifer, mint minisztere, tiszteletteljes távolban fényes kíséret. A háttérben rabszolgák egy gúla építésén dolgoznak, korbáccsal rendet tartó felügyelők alatt. Tiszta nap. Lucifer. Felséges úr, aggódva kérdi néped, mely elvérezni boldog lenne érted, vajon mi az, mi a nagy fáraót nem hagyja trónja vánkosán pihenni? Miért áldozott fel a napkéjeit, az ének édes képeit, és nem bízott gondját nagy terveidnek a rabszolgára, akit az megillet, midőn már úgyis a széles világon minden dicsőség, úralom tiéd, s a kéj, mit ember elviselni bír, Száz tartomány bőkincse mond Neked nyit kejhet illatos virága, S éves gyümölcsöt csak neked növel. Ezer hölgy keble feléd, A szőke szépség lankadó szemével, Finom gyöngéd, mint játszi tünemény, A barna lányka lihegő ajakkal, Égő szemében őrült szenvedéllyel, Mind a tiéd sorsuk egy szeszélyed. Mind érzi, hogy betölti hivatását, ha néhány percet fűszerezni tudta. Ádám Mindennek nincsen szűmre ingere. Mint kénytelen adójő, nem csatázok érette, nem köszönhetem magamnak. De itt e művel, melyet alkotok, azt tartom, hogy megleltem az utat, mely a valódi nagysághoz vezet művészetét a természet csodája, s évezredekre hirdeti nevem. Nincs földindulás, nincs vész, mely ledöntse. Erősebb lett az ember, mint az Isten. Lucifer S ó, fáraó, mégis boldog vagy éj e képzeletben. Tedd kezed szívedre. Ádám Nem én. Ürt érzek. Mondhatatlan ürt. De mindegy, hisz nem boldogságot estem, dicsőséget csak, s az megnyílt előttem. Csak a tömeg ne sejtse kínomat, ha sajnálhatna, nem imádna többé. Lucifer Hát, hogyha egykor átlátod magad, hogy a dicsőség percnyi dőre játék? Ádám Az nem lehet. Lucifer S ha mégis? Ádám Halni térnék, megátkozván utánam a világot. Lucifer nem fogsz meghalni, bár átlátod egyszer, sőt, újra kezdesz régi sikereddel. A dolgozó rabszolgák közül egyet a felügyelők annyira vernek, hogy az jaj veszékelve és üldözötten egész a nyílt csarnokba fut, s a trón előtt összerogy. A rabszolga Uram, segíts! A munkások közül Éva, mint a rabszolga neje, kibontakozik, s fájdalmas sikoltással férjére borul. Éva Hiába kéred azt! Ki kínjainknak nem volt részese, nem ért, nem ért! Halk a jajnak szava, s a trón magas, miért nem hívsz engemet? Ki eltakarlak, s testemmel fogok fel minden csapást! Ádám A betóduló felügyelőkhöz kik a rabszolgált s nejét ki akarják hurcolni. Hagyjátok ott! Elinnét! A felügyelők el. Mi ismeretlen érzés száll szívembe, kienő és mi bűve bája van, melyel, mint lánccal, a nagy fáraót lerántja porban fetrengő magához. Felkél. Lucifer. Ez ismét a szálaknak egyike, melyekkel gúnyul vett körül urad. eszed hozni hernyó voltodat, ha önhitetben lepkeként csapongsz. E vékony szál láttad már mi erős, kisiklik ujjainkból, és ezért nem téphetem szét. Ádám, lejöve a trón lépcsőin. Azt ne is műveld, amilyen sértő, épp oly kellemes. Lucifer de illetlen, hogy egy bölcs és király alatta nyögjön. Ádám. Mit tegyek hát? Lucifer gúnyjal. Nincsen más hátra, mint hogy a tudás tagadja létét rejtett fonálnak, s kacagja durván az erő s anyag. Ádám. Én nem bírom kacagni, sem tagadni. Éva. Ah, kedvesem, vére csorogva foly, megállítom, fáj, ugye bár nagyon. A rabszolga. Az élet fáj csak, már nem fáj soká. Éva. Nem úgy, nem úgy, miért éltél volna eddig, ha most halnál meg, amint föllelél? A rabszolga. Miért éle pór a gúlához követ hord az erősnek, s állítván utódott jármában meghal, milliók egy miatt? Ádám. Ah, Lucifer, mi rettentő beszédez, Lucifer, a haldokló hagymázos őrülése. Ádám, mit is beszélt? Lucifer, nagy fáraó mi bánt? Na, no, mondhatom, hogy nagyszerű dolog, egy rabszolgával a földön kevesb van. Éva, neked silány szám, nékem egy világ. Ó, jaj, ki fog majd engemet szeretni? A rabszolga, én többé nem. Felejts el, nő, örökre. Meghal. Ádám, majd foglak én, elinnen a halottal a hullát felveszik. Felhölgyem, e trón pamlagán helyed, a bájnak éppen úgy fejedelme vagy, mint az erőnek én. Meg kell -e lelnünk egymást akárhol. Éva Ó, nagy fáraó, tudom, parancsod a pór végzete. Nem is szabódom, csak kevés időt engedj magamnak, azután parancsolj. Ádám Ne többször e szót, Ó, hát birodalmam sohasem mégyé túl a parancs szaván. Éva. Elég, ha egyelőre a parancs nem illet fájva. Ó, ne irigyeld az első percben könnyem a halottól. Mi szép halott, ó, Istenem, mi szép. Ráborul. Ádám. Szép és halott. Mi ellentételez? Törekvésinkre gúny enyúgalom, vagy hívságukra szánalmas mosoly. Lucifer. Szökött rabszolga ki veled dacol, mondván erősebb lettem láncaidnál. Ádám. A holtnak béke az élőnek üdv. Amaz könnyed nem érzi. Mosolyod nélkülöznöm kín. A halottat kiviszik. Ádám évát a trónra vezeti. Ádám. Oldalomra nő. Ach, milyen édes kebledem pihenni. Jaj, veszékelés a munkások közt. Éva összerezzen. Mi lelt szerelmem? Éva. Ó, nem hallod-e a nép jaját? Ádám. Először vettem észre. Nem szép zene, igaz, de ne ügyelj rá, csókolj meg és feledd el a világot. Te meg némisd el azt a jajgatást. Lucifer. Azt nem bírom, ez már a nép joga. Együtt örökli az igával azt. Ismét jajszó. Éva felsikolt, Ádám fölemelkedik. Ádám. Hölgyem, te szenvedsz, s nem tudom, miként segítsek rajta. Szíveden keresztül a jaj szó, mint villám fejembe csap, s úgy érzem a világ kiált segít. Éva Ó, fáraó, zúz el, de megbocsás! Ha a nép jaja, nem hágy megnyugodni, Lád, jól tudom, hogy szolgálód vagyok, hogy éltem célja tégedet mulatni, felejtek mindent kívülem mi van, nyomort, nagyságot, ábrándot, halottat, hogy mosolyom, üdv, ajkam láng legyen, de hogyha a nép e milliókarjú lény, korbácsolt háttal jajgat odakint, mint fájó testnek kisdet porcikája, én, én a népnek elszakadt leánya, szívemben érzem szintén mindekint. Ádám, és én veled, a milliók egy miatt, mondá a holt is. Éva, ó nagy fáraó, komor levél, és én vagyok oka, Üzzel magattól vagy taníts, miként kell siketté lennem. Ádám, jobb mester valálte, mert megtanítál a jajt hallanom, ne halljam többé, Ím legyen szabad a szolganép. Mit is ér a dicsőség? Mit egy személyben ér útol az ember, milliók vesztével s milliók jajával, kikben szintén az az ember lehel? Milliószor érzem a kint egyszer a két. Lucifer Ah, fáraó, rajongsz, hisz a tömeg a végzet arra ítélt állata, mely minden rennek malmán húzni fog. Mert arra van teremtve, már ma menst fel, amit te eldobsz, ő meg nem nyeri. És új urat keres holnap magának, vagy azt hiszed, hogy ülhetnél nyakán, ha a gazdának szükségét nem érzi, ha keblében öntudat lakik? Ádám, miért jajgat hát, mintha fájna néki a szolgaság? Lucifer, fáj, bár nem tudja mi. Mert minden ember uralomra vágy, ez érzet az, s nem a testvériség, mi a szabadság zászlajához űzi a nagy tömeget, ám bár öntudattá nem ébred benne, és csak sejtelemként zaklatja minden olyasért, mi új, s mi tagadása már meglévőnek, abban remélvén testesülve látni a boldogságról képzett álmait pedig mély tenger a nép, bármi nap fény sem hajtja át tömét, sötét leend az, csak a hullám ragyog, mit színe fölvet, és mely hullám esetleg épp te vagy. Ádám. S miért éppen én? Lucifer. Vagy más, veled rokon, kiben tudattá vált a népi ösztön, s ki a szabadság bámult bajnokául fényes helyedre tolakodni mer. Míg a tömeg nem nyerve semmit is, nevet cserél, a gazda megmarad. Ádám, mi végtelen körút okoskodásod, melyből menekvés nincsen is talán? Lucifer, vagyon menekvés, adj ezen néhány kivált egyénnek láncot és gyűrűt, adj más játékszert, s mond, ím a tömeg fölébe tollak, ezt teszen nemesbé, és elhiszik, és a népet lenézvén elszívelik, hogy őket is lenézd. Ádám, ne kísérts így csábító álokokkal, el a szolgákkal, légyen mind szabad. Hirdest kinékik, ám de jól siess, hogy míg megbánom, késő is legyen már. Lucifer félre. Előre csak önhitten útadon. Hit, hogy te ha a sors árja von. Kimegy. Ádám. Emű megálljon bévégzetlenül. Intőrom annak, aki nagyra tör. Erőnk s gyöngénknek nagy kérdőjele. Kint nagy örömzaj, a munkások eloszolnak. Lucifer visszatér. Örülj, pór, a nagyság, hogy meghajolt előtted. Csak ne hidd, hogy kényszerítve. Éva. Vigasztalodjál, ó én kedvesem. Úgyis mit ér az a rideg dicsőség, hideg kígyóként, mely közénk csúsz? Ádám. De nagy, de nagy. Éva. Elvéle. Látod, a jaj elnémult, üdvünket meg nem szakasztja. Mi vágyad más, ha keblemen pihensz? Ádám, ó nő, mi szűk, mi gyarló látköröd, s a büszke férfit épp ez vonza hozzád. Csak gyöngeség, mit az erő szerethet, mind a védő szülő gyámoltalan voltát karolja leghőbben fiának. Éva, Ah, fáraó, tán már untatlak is e hasztalan, e balga fecsegéssel. Hiába, ha okosabb nem vagyok. Ádám Ne is kívánt, hogy légy én kedvesem. Eszem, elég van nékem önmagamnak. Erő, snadságért nem kebledre hajlok. Sem a tudásért, mindezt könyveimben sokkal jobban föllelhetem. Te csak beszélj, beszélj, hogy halljam hangodat, rezgése szűmön végig árjadozzon. Akármit mondasz, mindegy. Ó, kikérdi, mit énekel a kismadár, azért édes sejtéssel halljuk hangjait. Te csak virág légy, drága csecsebecs, haszontalan, de szép, s ez érdeme. Luciferhez. És mégis egy vágy ver föl mámoromból. Talán bolond vágy, ó, de teljesítsd, hagy vetnem egy merész pillanatot előre, egy pár ezred év utánra, mi lesz híremből? Lucifer, amíg csókolódtok, nem érzed éj -e a lanyha szelletet, mely arcodat legyint is elröpül. vékonyka porréteg marad, hol elszáll egy évben a por, csak nehány vonalnyi, egy század évben már nehány könyök, pár ezred év gúláidat ellássa, homoktorlaszba temeti neved, kék a sakál üvölt, a pusztán koldús szolganép tanyáz amit Lucifer mond, láthatóvá is lesz. És mindezt nem a menyrázó fergeteg, nem bömbölő földindulás cselekszi, csak gyönge szellő, mely körülenyelg. Ádám, rettentő kép! Lucifer gúnyal. Ne félj, csak szellemed vesz, de tested megmarad, mint múmia, kíváncsisága iskolás fiúknak, torz arculattal, melyről elmosódott az írás, szolga volt-e, vagy parancsolt? Egy múmia felé rúg, mely ez alatt a trón előtt tűnt fel, s lassan legördül annak lépcsőin. Ádám, felugorva. Pokolbeli káprázat, elveled! Hiú törekvés, dőre nagyra vágy, fülembe még, milliók egy miatt. E millióknak kell érvényt szereznem szabad államban másút nem lehet, enyészen az egyén, ha él a köz, mely egyesekből nagy egész csinál. Éva, És elhagysz engem is, szerelmedet? Ádám, el, téged, a trónt, mindent elhagyok. Vezes, vezes új célra, Lucifer, úgyis sok szép időt vesztettem el ez áll úton. Indul kardot vonva. Éva. Királyom, tört reményjel, ha megjössz, szíved e szűn men lel. Ádám. Igen, igen. Sejtem, hogy téged is tisztult alakban felfoglak találni, s akkor nem fogsz ölelni már parancsból, de mint egyenlő, kének érzetével. El. Lucifer. Ne oly vágtatva, még jókor beéred, talán előbb a célt, hogy sem reméled. És sírni fogsz majd látva, hogy mi dőre, míg én kacaglak. Menjünk hát, előre.